Ó, ebben nem látok. Vadász elmegy vadászni az erdőbe. Vadász áll néma lesben, fa mögött puskáját tart. Meglát egy medvét, fák között, azt mondja vadász, hopp, lő. Erre azt mondja neki a medve, így megkocogtatja, azt mondja, vadász, ez nem sikerült. Úgyhogy hát arra kérlek, kedves vadász, hogy büntetésből, hogy szóval orálisan fixáljál. Hát szegény vadász mit tud csinálni, megtörténik a fixáció. Majd másnap gondolja vadász, hogy ő is, hogy úgy mondjam, kibaktik a medvével. Erre megint vadász jön az erdőbe, meglátja a medvét a fák között, lő, jön megint a medve. Azt mondja, vadász, hát ez már megint nem sikerült, nincs más választásod, mint hogy kétszer fixáljál engem orálisan. Hát szegény vadász mit tud csinálni, de gondolja, hogy majd harmadik nap ad a medvének, már reggel 6-kor áll néma lesben a vadász, majd látja a medvét, eloson a fák között, vadász lő, nem sikerült, jön a medve. Vadász, te szopni jársz ide. No. Másodszor ezért. Te jártál, jó? Eszembe jutott egy vicc. De lehet, hogy megtörtént. Az igazság. Tehát ezt nem is tudom már, hogy igaz vagy nem. A lényeg az, hogy a század elején, az előző század elején egy vadász, még akkor voltak medvék ebben az országban, elindult medvére vadászni. Fogta a hű Winchesterét, a dupla csövűt, és elindult az erdőbe. Egy professzionalista fickó volt, szépen becserkészte a vadat, látta, hogy körülbelül merre van, fölemelte a fegyverét, és legnagyobb meglepetésre elé pattan a medve, leütötte félre a strüsszisatyóját, és oda kényszerítette saját medvefalloszához, mondjuk ki, cida-idára kényszerítette. Na, erre a vadász, miután magához tért a meglepetésétől, hazatért, és elővett még egy hű Winchestert, már 2 dupla csövű Winchesterre volt, az összesen már 4 lehetőség arra, hogy végezzen a medvével. Elindult ördögi erővel, összeráncolt szemöldökkel az erdőbe. Mondom, nagyon profi volt, megint megtalálta a medvét, összeborzolta a szemöldökét, és azt mondta, most aztán. Erre a medve megint előpattant, ő megint meglepődött, megint leütötte a strüsszisatyóját, oda nyomta a medvefalloszához, és bizony újfent orális szexre kényszerítette. Most már nagyon bosszus volt a vadász, elővette egy nagyon komoly harci eszközt, és újra elindult az erdőbe. Ment az erdőben a vadász. Megint elé pattant a medve. Leütötte félre a strüsszisapkát, de mielőtt még megtörtént, belenézett a vadász szemébe, a vadász párás tekintettel nézte, és megkérdezte, te vadász, te szopni jársz ide? Te állva mondtad? Hát állva. Jó. Hát elmondanék én is egy viccet, hát ha nem ismerik. A történet egy vadászról szól. A vadász gyönyörűen leolajozott csövű, voncsövű puskájával settenkedik az erdőbe, s látja ám, hogy medvepajtás erősen fosztogatja a málna állományt. Nem késlekedik, fölemeli a puskát, dur. 2 csövű puska volt, mind a 2 golyóra. Medve így csinál. Vadász, gyere csak ide. Add ide a puska. Ezzel lőttél rá? Többet ezt nem fogod te. Most bosszúból, hogy az életemre törtél? Egyszer operatív gruppe. Vadásznak bedurran az agya másnap a 25 lövető ezüstpuskát, Henry karabént, mindent magára dörrent. Meglátja a macit a mállásból. Medve így csinál. Vadász, gyere csak ide.
Életemre törtél. Ezzel a puskáddal, meg ezzel a puskáddal. Most bosszúból 2-szer. Csabi csekkel. Nem ismertem ezt a Vadásznak bedurran az agya másnap. Maxim rendszerű géppuskát kötesz a hátára. Lángszóró. 2 váron indítható rakéta. Meglátja a macit a málára, ding, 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 6 lövés, lángszóró, nappal még az erdő. Maci kijön a pernyéből. Vadász, vadász, te szopni jársz ide?